újabb laboratóriumban vagyunk, újabb gépeket látunk. Ez most micsoda? Ebben a laborban kapszulákat készítünk, ami nagyon fontos és nagyon előnyös a gyógynövények esetében is, hiszen nagyon sok esetben olyan hatóanyagot, olyan alkotókat tartalmaznak, amit nem feltétlenül szeretnénk a szánkba venni abban az ízben, amiben ez rendelkezésre áll. Éppen ezért elrejtjük, egy kapszulába tesszük be. Ehhez ezt a berendezést használjuk, ami egy félautomata kapszulázógép, és itt történik meg gyakorlatilag az üres kapszulatokoknak a töltése a berendezésbe. Miután ez a henger megtöltötte a kapszulákat, megfelezzük őket, levesszük mindegyiknek a tetejét, és utána fogjuk megtölteni a berendezés segítséggel. Nem csak a hatóanyaggal, hiszen ezek a kapszulák nem csak hatóanyagot tartalmaznak, egy csomó olyan segédanyagot alkalmazunk, ami azt teszi lehetővé, hogy ez alkalmazható legyen, illetve abból a hatóanyag hasznosuljon is. Tehát akkor az adagból is. Tulajdonképpen a töltet, mi töltetnek hívjuk, ebben az esetben nem pedig hatóanyagnak ezt a részt, megérkezik az üres kapszulatokba, majd ezt követően a berendezés pneumatikus erővel bezárja a kapszulatokat, és gyakorlatilag készítjük a kapszulákat, majd innen kiborítjuk a kapszulákat egy gyűjtőedényzetbe, és innentől kezdve már csak a design, a doboz kialakítása van hátra. Ez egy viszonylag régi technológia egyébként, nyilván az üzemesítéssel egyre könnyebb a gyógyszerész dolga, de természetesen létezett erre korábban megoldás, abszolút kézi módszerrel egyenként töltöttük, először papírkapszulákba, majd ostakapszulákba, és később zselatinkapszulákba ezeket a tölteteket. Akkor ez egy hasznos jószer. Ez egy hasznos és egy nagyon termelékeny félautomata kapszulázó. Ez egy nagyon komplex program, hiszen kiválasztunk gyógynövényeket, ezeket a gyógynövényeket analitikailag meghatározzuk és karakterizáljuk, és akkor ebből egy termékfejlesztés indult meg, illetve közös kutatás. Vannak közös diákköri hallgatóink, vannak közös PhD hallgatóink, írunk közösen tudományos cikkeket, és a tudományon túl egyébként a termékfejlesztésbe is belevágtunk, tehát étrendkiegészítők, úgynevezett funkcionális élelmiszereket fejlesztünk, amelyek közül egy néhány egyébként már regisztrált, notifikált készítmény, és több gyógyszerformát céloztunk meg a fejlesztésben, tehát bevételre szánt szilárd készítményeket, ilyenek a kapszulák, vagy adott esetben félszilárd gyógyszerformát, mint a gumicukrok, de nagyon nagy figyelmet fordítunk arra, hogy egy kicsit nőies dolgokat is vigyünk, tehát a kozmetikumfejlesztésre is figyelmet fordítunk, tehát arckrémeket, testápolókat, kenőcsöket állítunk elő, egyrészt szépészeti céllal, másrészt pedig gyógyhatás miatt. Egy tárton gondolkodtam, amihez mascarpone-t és habcsókot, hogy legyen valamilyen krémes is, valamilyen roppanós dolog is. És hát ide is valahogy a gyógynövényeket, vagy bogyós gyümölcsöket, ugye ha a főételben is van bogyós gyümölcs, akkor az visszaköszönhetne akár a desszertben is. Mascarpone tárt, bogyós gyümölcsök, akkor az ibolya, az szóba jöhet. Igen. Egy kis áfonyával és egy kis málnával. Az ibolya is benne van a közös minkánk egyik növénye, és nagyon szeretjük. És ugye a kertedben pedig található is ibolya, igen. Hiszen kutattuk, és igen. Tudtad, hogy hol vannak a tövek, tehát gondolom, igen. Hogy szereted is egyébként. Igen, nagyon. Egyik kedvenc növényem, a nagyon sok növény között, amit nagyon szeretek, és hát a színe is nagyon szép, és nagyon finom az illata is, úgyhogy mindenképpen passzol is egy desszerthez, és az ráfonyával és a málnával pedig a színeiben is nagyon illik, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy nagyon finom lesz a desszert. Hát János, akkor megvan a feladat, úgyhogy jó munkát kívánunk. Köszönöm szépen, remélem meg tudok felelni a hölgyeknek, úgyhogy igyekezni fogok. Nagyon köszönjük. Köszönjük szépen. Ó, ebből lett a rózsaszörp. Amikor homogén, és már nincsenek benne csomók, akkor önthetővé válik. Ti itt az egyetemen ilyen innovatívak vagytok? Mi alapján kísérleteztek, mi alapján kutattok, mi alapján mondjátok valamire azt, hogy ezt ki kéne próbálni? Próbálunk ezzel kapcsolatban a nemzetközi kutatási irányokba is elmenni. Most nagyon népszerű például a 3D nyomtatás,
a gyógyszertechnológiában, és ennek kapcsán azzal is foglalkozik egy kutatási irányvonalunk. A gyermekgyógyászat az mindig ad lehetőségeket, ehhez kapcsolódik a gumicukor, illetve hát ugye ez a gyógynövényes együttműködésünk a Nagyváradi Egyetemmel, ez is teljesen illeszkedik a nemzetközi trendekbe. Nagyon sok kutatóhely foglalkozik növényi hatóanyagokkal, antioxidáns hatóanyagokkal, tradicionális gyógyászat beépítésével az evidence-based medicine-be. Kérdeztétek, hogy hol van a tábla a gyógyszerésztudományi karnak. Igen. Nekünk nincsen gyógyszerésztudományi karunk, mert mi szerteszét vagyunk a kampuszon. Van 3 emeletünk az elméleti tömbben, külön vannak az előadó termeink, és most azért vagyunk itt, mert amit eddig az álmot a szívünkben tartottunk, hogy létrejöjjön egy olyan épület, amelyre ki tudjuk írni, hogy gyógyszerésztudományi kar, az most megvalósulni látszik, mert itt vagyunk az építkezésen, és nem csak egy szupermodern, high-tech gyógyszerésztudományi kar épül, hanem kapunk egy gyors reagálású oktató középüzemet, ahol szilárd gyógyszerformák fejlesztését, kutatását fogjuk elvégezni. És ez egy olyan mérföldkő, ami életünkben, azt gondolom, hogy a mi szakmai életünkben is, és egyébként magának az egyetem életének is egy jelentős pillanata, amelyre joggal lehetünk büszkék, hogy ezt elértük, és őszintén megmondom nektek, hogy a könny csuroghatna a szememből, mert annyira meg vagyok hatódva, és ez egy annyira nagyon szép pillanat, hogy ezt megmutathatom nektek, hogyha majd évvégén ide látogatunk, akkor lesz már mit megmutatni, hogy a gyógyszerésztudományi kar hol van. Hát alig várjuk, hogy majd ide jöjjünk. Úgyhogy ne haragudjatok, hogy itt a porban állunk, de ez számunkra nagyon nagy öröm és nagyon nagy büszkeség. Így van, hát gratulálunk. Köszönöm és jövünk mindenféleképpen ide is. Köszönöm. Mitől függ, hogy melyik növényt vizsgáljátok? Hogy gondolkodtok? Először irodalmazunk. Tehát először azzal kell kezdeni, hogy nekiülünk egy számítógép előtt, és gyakorlatilag megnézzük, hogy milyen eddigi tudományos cikkek vannak az adott területen, és az irodalmazásnál sokszor olyan hatásokat is találunk, amiket eddig nem feltétlen gondoltunk, vagy mellékszálon futottak, amikre úgy ráharapunk, és lehet, hogy pont az lesz az, amivel utána foglalkozunk. Úgyhogy ez az első lépés, hogy irodalmazás. Jaj a gonosznak, ha gyógyító fű ereje véd. Népi nevén démonok futása. Régi keresztények szerint Jézus füve. Az egyik legszélesebb körben alkalmazott gyógynövény, máig is a közönséges Orbáncfű. Varázslatos mezei csoda. Több ezer éve ismerik, mesék és legendák övezik. Hatalmas erőt tulajdonítottak neki. A kora középkorban úgy tartották, a nyári kaszállókon muzsikáló csengőfű el tudja űzni a rossz szellemeket. Nyári napfordulókon mágiák lángjában lobogott, illetve Szent Iván tüzébe is ezt a füvet vetették. Évelő növény, június környékén virágzik. Ezernyi aranysárga szirmát hegyes csészelevelek védik. Ezek dörzsölésre vörös olajat bocsájtanak ki. Hipericin nevű vörös festékanyag tartalma miatt innen származik a vérontó fű elnevezés. Szívós, jól bírja a szárazságot, bármilyen homokos talajon megél. Virágzó ágainak felső 30-40 cm-ét kell gyűjteni, és mindenképp a verőfényes délelőtti órákban érdemes utána keresgélni. Csak óvatosan szabad kiszárítani, mert törékeny. Olajat is lehet készíteni belőle. Ha pár hét után megpirosodik, akkor már jó, és szűrés után használható. Remek hámosító. Valóban hivatalos gyógynövény, depresszió, valamint szorongás kezelésére is alkalmas. Ebben a minőségben a 20. század német orvoslás nyomán terjedt el. Kutatások bizonyítják, hogy hatásos immunerősítő, része az éces betegek terápiájának és legyőzhetetlen vírusölő. HIV, herpes, hepatitis B és C vírusnál is javasolják. Teája epehajtóként ajánlott, vízhajtó, kiváló görcs és nyákoldó. Ezeken kívül emésztésjavító és savcsökkentő hatású. Ma is töretlenül népszerű a gyógyászatban, a kozmetikai termékekben, valamint az aromaterápiában. De vigyázat! Nagyon erős gyógynövény, csak mértékkel szabad használni.
A kúra során kerülni kell a közvetlen napfényt. Hosszabb ideig inkább orvosi felügyelet mellett alkalmazzuk. Kivonatai a májenzim rendszerének túlzott aktiválásán keresztül fokozzák egyes gyógyszerek lebontását és kiürülését a szervezetből. Például orális fogamzásgátlók vagy egyes véralvadásgátlók szintje orváncfű kivonatokkal együtt nagyon lecsökken a szervezetben, így hatásuk nem biztosított. Ezért ezen gyógyszer hatóanyagok szedése mellett az orváncfű készítmények használata nem ajánlott. Azt kell, hogy mondjam, hogy a hölgyeknek jó ízlésük van. Nagyon kellemes. Hát nincs más hátra, mint a tálalás. Te tulajdonképpen tanító vagy? Gyógyszerész? Minek tartod magad? Oktató, kutató. Ahogy szoktuk magunkat nevezni. A kutatás áll közelebb hozzád? Hát az szerintem az oktatás, viszont kutatást kell végeznünk 80%-ban, és 20%-ban marad az oktatás. Megmondom őszintén, hogy ez így alakult, hogy aztán amúgy ezt látjátok, nagyon szép. És arcbőrre, vagy mire lesz ez jó? Megnézzük majd, hogy gyulladáscsökkentő hatása van esetleg, tehát más bőrfelületre jó lesz-e a használata. Ugye ez majd a vizsgálatok során. Mindig derül ki, vagy vannak elvárásaitok előre? Hát, amikor irodalmazunk, azért ott nagyon sok minden már kiderül róla, és akkor utána meg, ahogy elkezdjük vizsgálni, akkor utána meg ugye a végén megkapjuk azt, hogy akkor mire és hogy. Ez mikor van kész? Ez igazából mindjárt készen van. Elvileg, hogyha felveszi az összes hatóanyagot, akkor kész lesz. Ugye ez ki van most mérve. Egy picit az jut eszembe, amikor édesanyám mondta, hogy kérdeztem, hogy mennyi lisztet tegyek bele, azt mondja, amennyit felvesz. De mennyit veszel, azt honnan érzem? Hát itt igazából ugye nyilván ki van mérve nekünk, hogy mekkora hatóanyag tartalmat kell, ugye, hogy felvegyen a krémünk. De valamikor ugye ez nem sikerül, tehát akkor újra kell tervezni az összetételt. Tehát addig csináljuk a formulációt, amíg felveszi azt a hatóanyag mennyiséget, amennyit mi akarunk. Az állagáról gondolom, a meg az állagát is folyamatosan aztán nézzük, hogy nem-e túl lágy már, vagy esetleg kemény. Tehát ez így egy jó játék igazából. Szép állaga lesz a végén. És kislánykorodó te gyógyszerész szerettél volna lenni? Hát nekem sok gyógyszerész van a családban, és amúgy nem, ilyen gimi negyedik, tehát olyan hamar nem döntöttem el, de anya is gyógyszerész, meg a nagybátyám, nagynéném. Elvárás volt? Nem, abszolút nem. Nem, így jött egy ilyen valami, egy nyaralásnál arra ébredtem, hogy miért nem leszek gyógyszerész. Kész. Nagy mágia. Igen. Ez csodaszép. Hát. Megszagolhatom? De jó illata van. Na, Anna Mari? Valami hasonlót képzeltél, amikor a kis tortácskát mondtad? Ezt el sem tudtam volna képzelni, igen, hogy ez ennyire gyönyörű lesz. Nagyon szép. És akkor ugye a krémben van egy olyan gyümölcspüré, amiben az ibolya is benne van. Hát, mint egy lekvár, ez ahhoz tudnám hasonlítani. Igen, áfonya, ibolya és mája. Illetve egy kis habcsókkal kandírozott virág van még rajta. Egy kis friss gyümölcs. Egy és egy kexmorzsa, csak hogy
még egy kicsit. És ez a kandírozott echinácia szirom, ugye? Igen. És ha jól tudom, akkor te még azt is meg tudod mondani, hogy az echináciának honnan van a neve? Virágzata 2 részből áll. Van a külső takaró, ezek a nyelv alakú virágok, amelyek lila színűek, és középen helyezkedik el a kúp alakú csöves virágok. Ezek a virágok egy ilyen barna, tüskés, kúpszerű formát öltenek, ami egy kicsi sündisznóra hasonlít. És innen ered a tudományos elnevezése a növénynek, mert az echinosz szó az görögül sündisznót jelent. Ezért az echinacea az így utal a sündisznóra, de ha megnézzük tényleg a virágzatot, akkor ez tényleg hasonlít rá. Van íze egyébként? Most kóstoljuk meg egyébként, csak kíváncsi, hogy az echinacea virágnak egyébként van valami, vagy csak a cukrot érezzük? Nem, én érzek mást is. Nem? Igen, de leginkább a cukor. Leginkább a cukor. Édeskés így a szirom, de még nem kóstoltam én sem. Így ebben a formában. De szerintem már mindenki ég a vágytól, hogy megkóstolta. Hát mindenképpen. Köszönjük, azt megkóstoljuk. Hát csodálatos. Dávid elkészült, kihűlt? A gumicukrot meg lehet kóstolni? Persze. Nem tudom, megkóstoltátok, akkor már nem én vagyok az első túlélő. Egész jó állaga van. Nem, mint egy gumicukor. Még finom hangolásra szorul, de igyekszünk. Remekül kijön a rózsa. Illata, íze. Illata és íze is valahogy harmónia van. És finom. Mi a vélemény, hogy legyen még édesebb, savanyúbb? Semmiképpen savanyúbb, édesebb nem. Akkor ennek megfelelően. Egy picit halványabban az erősség, az intenzitása, nem tudom, hogy kell ezt szaknyelven mondani. Túlságosan rózsás. De nagyon finom. Köszönöm, ez egy élmény volt. Én köszönöm a lehetőséget.